20. századi magyar történelemben van egy dátum, melyet minden magyarnak jól az emlékezetébe kell vésnie, hogy azt soha el ne felejtse, és ne felejtsék majd el gyermekei és unokái se. Ez a dátum 1920. június 4-e. Az idézett Bíró Zoltán Szétszaggatott ország a magyar költészetben című összeállításából való. Szomorú évforduló, nem ünneplés, de gyászolás ez. Országunk területének kétharmad része, 3,5 millió állampolgárunk került idegen uralom alá, úgy mint Románia, Csehszlovákia, Szerbia és Ausztria részesedett a felosztásból. A most következő rövid összeállítás a megalázó békediktátum elleni tiltakozásnak ad hangot, egy vers kivételével. Ez Ady Endre Üdvözlet a győzőnek című verse, amelyet még a békediktátum aláírása előtt írt, és arra kéri a győztes hatalmakat, hogy szegény Magyarországgal kíméletesen bánjanak. Ne tiporjatok rajta nagyon, írja. Amint tudjuk, ez nem történt meg. Tisztelettel ajánljuk ezt az összeállítást minden honfitársunknak, és bizton reméljük, hogy ezzel nem csak emlékezünk, de erősítjük is a magyarságtudatot és az összetartást, bárhol is éljünk ezen a világon. Fogadják szeretettel műsorunkat! Ady Endre, Üdvözlet a győzőnek! Ne tapossatok rajta nagyon, ne tiporjatok rajta nagyon, vérvesztes, szegény, szép szívünkön, ki íme száguldani akar. Baljóslatú bús nép a magyar, forradalomban élt, s ránk hozták gyógyítónak a háborút, a rémet, sírjukban is megátkozott gazok. Tompán zúgnak a kaszárnyáink. Ó, mennyi vérrel emlékezők! Ó, szörnyű, gyászoló kripták! Ravatal előttetek, ravatal! Mi voltunk a földnek bolondja? Elhasznált szegény magyarok. És most jöjjetek, győztesek! Üdvözlet a győzőnek! Thank you.
Illyés Gyula a békeszerzőkhöz. Egy én islám a sorból, abból az élő láncból, melyen át, mint rég, a kínai falaktól Párizsig, a csúcsokra állt hun katonák. Egy nép kiállt a jövő felé, tán utolszor. Egy vagyok az eleven sorból, a költőkéből, egy vagyok a fulladozó ajakokból, melyeken állt egy elfelett, sorsának mélyen elrekedt, tévetek nép, még földadok s küldi halott őrsök szavát feléd, ha meghallod világ, hogy igazságot, életet. Megmondtam, és most hogyan tovább? Reményik Sándor, új szövetség. Fájdalmam szörnyű kiáltó szavát, az éjnek adom át a hangtalannak. Nemzet nincs már, de magyarok még vannak. Ország nincs már, a haza elveszett. De egymást átölelő lelkek vannak, és egymás felé kinyújtott kezek. Erő nincs már, és nincs már hatalom. Sem a föld felett, sem a föld alatt. De él, és velünk van a gondolat. Egymásra gondolunk, és arra, ami magyarrá tesz minket. Megértjük egymás szemevillanását, s hogy nemet gondolt, aki igent intett. Ha szétvetették hű védő karámunk, ha porig égették a Szentegyházat, nincs más remény és nincs más feladat, mint összeszedni ott, ahol anyájat. Csak ketten legyünk együtt, ketten, hárman, már kivirul a lelkek tavasza, csak néhányan, egy kicsike kis zugban, és az a kis zug, az lesz a haza. S aki egyedül, magára marad, és alkot, elhagyottan egyedül. Idők vásznára, örök jelgyanánt, lelkéből a nemzet kivetül. Leszállunk önnön lelkünk mélyre, van ott még sok arany. Tüzet táplálni, fekete gyémántok, és talán vas is van. Ha kell, hát eltemetjük minden holtunk. Csendes lesz a mező, de aztán szemzünk, oltunk, jönnek a gyermekek, az unokák, valamit mindenkibe beleoltunk. Fájdalmam szörnyű, kiáltó szavát, az éjnek adom át a hangtalannak. Ország nincs már, de magyarok még vannak. Thank you.
2004. decemberében egy választáson eldőlt, hogy a külhomba rekedt magyar állampolgárok és honfitársaink nem kapják meg a magyar állampolgárságot. Sokan szavaztak mellette, de nem elegen, mint ahogy az később kiderült. Na most, a hír engem akkor megdöbbentett. És akkor hirtelen felindulásból írtam egy pár sort. Megkésett kuruzdal. Egy választás margójára. Kondultak már fejünk felett régen is harangok. Támadt ránk már ordas falka, csak úgy margott, vicsargott. Elkotródott, miről látta, népünk erős, tetrekész. Ziláltságban, osztottságban karunk gyenge, csenevész. Tűrnéd némán tehetetlen, szép reményünk odavész. Az a legény, aki állja, aki lankad, mint hitványa, bízzál bajtárs. Napunk fel kell, még egy mohács nekünk nem kell. Holló madár a hollónak szemét ki nem válja, ezért igaz magyar ember önvérét nem bántja. Megbánjuk, ha azt hisszük, még mindig sokan vagyunk. Szikra kell csak, s elégünk, ha most is marakodunk. Hogyan fogjuk hirdetni majd fájó igazságunk? Az a legény, aki állja, aki lankad, mint hitványa, bízzál bajtárs. Napunk fel kell, még egy mohács nekünk nem kell. Füst és üszök venne körül, mint csonkig égett gyertyát, bennünk Kossuth tüze ég, Rákócziak rakták. Mátyás, Betlen, Bocskai, miért gyújtottak fáklyát? Hordjuk össze bűneink, s abból rakjunk mágiát. Lángjánál, ha megtisztulunk, nem érdemlünk gáját. Az a legény, aki állja, aki lankad, min hitványa, bízzál pajtás. Napunk fel kell, még egy mohács nekünk nem kell. Szülőföldünk egy volt mindig, 1100 éve. Nem mozdultunk, mégis fogytunk, folyt a nemzet vére. Határaink zsugorodtak. Ki volt, kinek őre? Hibáinkból nem tanultunk, siránkozni dőre. Inkább szívünk titkos hitét fogjuk cselekvőre. Az a legény, aki állja, aki lankad, mint hitványa, bizzál pajtás. Napunk fel kell, még egy mohács nekünk nem kell. Tudnod kell, hogy népünk is egy. Székely, hun vagy avar. Egy a sorsunk, s összeköt az. Hívd csak úgy, hogy magyar. Remélned kell, új rűgy fakad, napos kertek éke. Hinned kell, hogy jő a tavasz, s vált az ég is kékre. Bánat apad, de meg nem tagad. Nézz hát fel az égre. Látod, urunk, bűnös voltunk. Ugye tudod, jók is voltunk. Jutalmazd meg kegyelmeddel. Áldásidból nekünk sok kell. Tartsd meg, urunk, kis országod, azt a jót és bátrat. Nem fordított magyar ember becsületnek hátat. Isten adta jó emberben, remény lángja égjen. Jelent, s múltat megbecsülve, jövőt híven éljen.
te országod, ó nagy Isten, itt a földön érjen.